Egyre több tehetséges magyar fiatal kerül a nemzetközi élvonalba a művészet, a sport vagy a tudomány területén. Számuk növekedéséhez pedig elengedhetetlen a támogató környezet. Ezt a célt tűzte zászlajára a Nemzeti Tehetségprogram, amelyet több új elemmel bővítettek. Hogy melyek ezek és miért kulcsfontosságú a tehetséggondozás az ifjúság körében, arról Barna kérdezi vendégeit. Köszönöm szépen, két vendégünk is van. Nagy Varga Zsófia, fiatalokért felelős helyettes államtitkár. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! És Kis Tóth Ágnes, asztrofizikus, az ELTE TTK Fizikai és Csillagászati Intézet mestertanára. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Ha megengedi államtitkár azt, hogy azzal induljunk, mert 16 éves már ez a Nemzeti Tehetségprogram. Mennyi az újdonság benne? Mi lesz az, ami új? Ez minden évben volt változás, de most ez markáns. Hát Ági jelenléte is egyébként magyarázat arra, hogy mik lesznek, vagy hogy miért van itt, hogy lesznek újdonságok. Onnan kezdeném, hogy kicsit új alapokra szeretnénk helyezni, ez egy csodálatos program, 16 éves, nagyon sok fiatalt elérünk vele, mindig is voltak kicsi kiemelt területek, ami új, és már a tavalyi évben megjelent, hogy a természettudományos területek felé orientálódó fiatalokat jobban szeretnénk támogatni. Új programot is indítottunk az idei évben, és a jövő évben pedig szintén változtatunk, és még egy új program elérhető lesz, erről most még nem mondanék többet. Illetve ami még fókuszba került már a tavalyi évben, hogy szeretnénk lehetőség szerint minél több nagy nemzetközi természettudományos versenyt Magyarországra hozni. Ez azért is jó, mert egyrészt figyelemfelhívás, tehát hogyha itt rendezzük, akkor sokkal könnyebben elér ez a terület a magyar fiatalokhoz, és illetve hát sokkal nagyobb eséllyel tudnak és könnyebben tudnak elindulni ezeken a versenyeken. Ami a legnagyobb lesz, az a 2027-es matematikai diákolimpia, úgyhogy erre már egyébként most megkezdtük a felkészülést. Az én matek tudásomat elnézve még néző se lehetnék. Azért van a természettudományi képzés felé az a nagyobb érdeklődés, mert egy kicsit ott visszaesett a jelentkezések száma az előző években? Alapvetően tapasztaltunk visszaesést. Én azt gondolom, hogy a matematika és a fizika szerintem elég megosztott tantárgyak voltak mindig is, tehát hogy soha nem volt feltétlenül ez a hatalmas nagy ilyen hype körülöttük. Ez régi hagyomány, mindig a bölcsészet. Úgyhogy ezeket a sztereotípiákat, hogy tényleg a fizikusok, meg a kutatók milyenek, meg hogy ezek a tárgyak, ezek követhetetlenek, ezeket el kell oszlatni, ezeket a sztereotípiákat. Ezen dolgozunk már évek óta, én azt gondolom, hogy mi a fizika intézetben például nagyon régóta dolgozunk ezen, hogy bevonjuk a fiatalokat, és azért vannak eredményeink, de ez egy folyamat, tehát egyre több fiatalhoz szeretnénk, hogy kellene eljutnunk, és megmutatni nekik, hogy ez egy lehetséges pálya, itt van helyük. Milyen a fogadókészség? Hogy milyen a diákoknak a fogadása. Hát mi sokszor van, hogy megyünk általános iskolákba vagy középiskolákba előadásokat tartani, kísérletezni és úgy népszerűsíteni így a fizikát. Nagyon-nagyon jó szokott lenni a fogadtatás, abszolút befogadóak, érdeklődőek, tehát ettől függetlenül nem lesz egyből mindenkiből fizikus, tehát ez nem azt jelenti, nem baj az. De ha már néhány embert minden alkalommal meg tudunk fogni, az általában egy jó eredmény. És nekem nagyon pozitív tapasztalataim vannak abból a szempontból, hogy mennyire értenek már fiatalkorban is egy csomó fogalmat, például asztrofizikáról szoktam előadásokat tartani, és nagyon sokszor már sok mindennek képben vannak, ugye az internet világában utána olvastak. És most hát még egy dolgot, hogyha mondhatnék csak Ágival kapcsolatban, ugye idejében még az is újdonság, hogy minden évben felkérünk valakit, hogy legyen a Nemzeti Tehetségprogramnak a kampányarca, a nagykövete, népszerűsítse egyrészt a tehetséggondozás, másrészt a saját területét, és az ideig minden évben csak egy nagykövetet kértünk fel, az idejében viszont hármat. És Áginak azért is ülünk különösképpen, hiszen azon túl, hogy a területet népszerűsíti, ráadásul hölgy, úgyhogy nem tudom, hogy az Ági meg tud erősíteni ebben, hogy azért a lányok még mindig, vagy sokszor nem mernek erre a pályára lépni. Egy kicsit még él az a sztereotípia is, hogy nem lányos foglalkozás vagy terület a természettudománynak a területe. Most elkezdjük a kampányt, hiszen jön az adófelajánlásoknak az ideje, és mindenki megteheti Magyarországon, hogy támogatja a tehetségeket. Ez nagyon egyszerű, a 1823-as technikai számot kell megjegyezni, és fel lehet ajánlani az úgynevezett második 1%-ot. Érdekes dolog ez, mert meg kell találni a tehetséget, főleg a rejtett tehetséget, az mennyire nehéz? Nehéz, ugye sokszor nem derül ki, például van egy viselkedészavaros gyerek, lehet, hogy nagyon-nagyon tehetséges valamiben, csak ki sem derül, mert mindig valahogy félre van téve. Ezért egyébként ami másik újdonság a Nemzeti Tehetségprogramban, hogy bevezettünk idén, most újra bevezettünk egy úgynevezett orientációs mérést, ami azt mutatja meg, hogy a gyermek milyen területen kiváló, és azért jó és komplex ez a mérés, hiszen nem egy tesztet kell kitölteni, egy klasszikus tesztet, hanem azt nézzük,
nézzük meg, hogy például a szókincse, vagy pedig a probléma megoldó képessége mennyire van magas szinten, és ezen kívül még a saját pedagógusa is kitölt egy úgynevezett mozaik tesztet, ami már sokkal szubjektívebb, és hiszen ő a tanár látja minden nap az adott gyermeket, sokkal könnyebben meg tudja mondani, hogy milyen készségei, képességei vannak, amelyek kimagaslóak, vagy mi az, amit éppen fejleszteni kell. Ezt egyelőre csak 85 iskolában vezettük be, idén szeretnénk a jövőben kiterjeszteni, és akkor itt tudjuk megtalálni a rejtett tehetségeket. Ez egy sorvezető a pedagógusoknak, hogy ezt meg erre figyeljenek? Az is lehet egyébként segítség, lehet, hogy van olyan készségképesség a gyermekben, amit ő nem vett észre, ő is segít egyébként a tehetségprogramnak is ezzel, hiszen ezeket a gyermekeket majd szeretnénk megkínálni tehetségprogramokkal, akik kiválóan teljesítenek, de visszajelzés lehet például abban is, hogy mondjuk miben teljesít kevésbé jól, és hol lehet erősíteni. Lehet érdekes, valamiben nagyon jó, másban már nem annyira, de hát ez így van rendjén. Nem vagyok pedagógus, nem értek hozzá. A tehetségtérkép, ez mit jelent? Igen, ez is gyakorlatilag a mérésekhez kapcsolódik valamennyire. Szeretnénk létrehozni egy olyan tényleges tehetségtérképet, ahol egyrészt a tehetséges gyerekek, a szüleik és a pedagógusok vagy a szervezetek látják, hogy az adott térségben milyen tehetségterületen milyen programok elérhetőek. Az a tervünk, hogy erre nem csak a Nemzeti Tehetségprogramnak a programjait vezetjük fel, hanem minden elérhető, Magyarországon elérhető tehetséggondozó programot. Tehát végül ez egy kereső funkcióval ellátott weboldal lesz. Rákeres valaki, hogy az adott tehetségterületen, az adott földrajzi térségben milyen elérhető programok vannak, és akkor reményeink szerint könnyebben találják meg egymást a programok és a tehetségek. Igen, régen voltam már iskolás, főleg általános, meg középiskolás, hogy a fizikát, matematikát, még a matematikát, a fizikát valahogy olyan formában adta elő nekünk tanár úr a gimnáziumban is, hogy megszerettette velünk olyanokkal is, akik borzasztóan tartottak tőle. Valahogy olyan kísérleteket mutatott be, úgy adta elő, hogy az ember óhatatlanul nem a ablakon, a mókuskát bámultan annyira, hanem azt, ami ott az asztalon történt. Tehát itt valami plusz is, talán itt is kiderül, hát, aki nagyon figyel érdeklődik, lehet, hogy addig rajzolgatott, de ott egy érdekes kísérlet, mert azt mondja, hoppá! Igen, nagyon sok múlik egyébként a tanáron, meg a tanítási módszereken. Tetszik nekem, hogy a Nemzeti Tehetségprogramban egyébként tanárokat is jutalmaznak, tehát van tanároknak is ösztöndíj. Tehát nagyon fontos, igen, a jó tanároknak a támogatása és képzése is abszolút. Végszóra Köbüki. Igen, a Köbükit idén is folytatjuk, ugye sokan a rajzfilmből ismerhetik ezt a kifejezést, de tavaly új értelmet kapott, vagy új jelentést, hiszen tavaly vezettük már be, amit az Ági is említett, a Köbüki Tehetséggondozó Tanár Ösztöndíjat. Itt is az első elgondolás az volt, hogy elsősorban a természettudományos tárgyakat tanító tanárok, tehetséggondozó tanároknak a munkáját ismerjük el, mert ugye ezért nem kell plusz munkát végezni, gyakorlatilag az eredményeket kell megmutatni, és akkor havi 75 000 forint, nettó 75 000 forint jár 10 hónapon keresztül, de egyébként a magyar kultúrához szorosan kapcsolódó tantárgyak is, tehát gyakorlatilag majdnem minden tantárgyat lefed ez az ösztöndíj. Hálásan köszönöm. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen.